Szevasztok, üdv mindenkinek újra itt a csatornán, és egy újabb, teljesen random témával fogok jelentkezni, ami pedig nem más, mint a japán kollégiumok. A napokban beszéltem egy diákommal, egy vendégemmel, aki éppen középiskolába jár. Egyébként csak gyorsan elmondom, hogy a japán iskolarendszer az úgy néz ki, hogy 6 év az általános iskola, utána van egy alsó középiskola, ami 3 év, és egy felső középiskola, ami szintén 3 év. És mostanában egyébként elég sok ilyen középiskolánál ezt a kettőt egyben vonják, ezt az alsó és felső középiskolát, ezt a 6 évet, mert általában ez úgy néz ki, hogy az alsóba is felvételizni kell általános után, és utána még egyszer felvételizni kell a felső középbe, de hogy ezt elkerüljék, ezt a plusz stresszt, meg dupla tanulást a gyerekeknek, ezért nagyon sok jobb, neves iskolában ezt összevonják. Ez a lány pont egy ilyenbe jár, és egyébként ez itt Himeji városának, ahol mi élünk, egy ilyen nagyon neves, nagyon-nagyon nehéz és állítólag nagyon okos középiskolája, ezt ők így mondják japánul, hogy Kashkoi Koko, vagy Kashkoi Chugakko. És a lényeg az, hogy igazából tényleg azt jelenti, hogy itt nagyon-nagyon jól képzett, okos diákokat nevelnek ki, ami igazából tulajdonképpen azt is jelentheti, hogy tulajdonképpen csak kizsigerelik a gyerekeket, és minden csak a tanulásról szól, és erről szól az egész életük, de hát csak így lehet előre haladni ebben az életben, ugyebár. És miközben beszélgettem ezzel a lánnyal, mondta, hogy náluk egyébként van egy kollégium is ebben az alsó és felső középiskolában, és kíváncsiak voltunk, hogy milyen lehet, mert ő sem kollégista. Megtudtuk, hogy csak fiúk szállhatnak meg a kollégiumban, és nincsenek túl sokan, eléggé kevesen vannak, azt hiszem, nem tudom, így évente kb. Ilyen 30 gyerek van, és ránéztünk, hogy néz ki az időbeosztás ennek az egész kollégiumnak, és ez volt az, ami tulajdonképpen nálam így egy kicsit így kiváltotta a vágyat, hogy beszéljek nektek erről, hogy tulajdonképpen mi a gond ezzel az egésszel az én részemről. A mai videót egy elég érdekes formátumra terveztem, úgyhogy lássuk is, egy prezentációval készültem nektek, amiben én is aktívan részt fogok venni. Tehát a mai témánk nem más, mint a KOLESZ. Üdvözöllek titeket, Állókép Viktorral. Hogyha valaki Japánra gondol, akkor alapvetően nagyon sok minden az eszébe jut, például nem tudom, hogy Japánban mennyi az sok a cukiság, vagy Japánról az animék jutnak eszébe az embereknek, vagy a Godzilla akár, de sajnos a negatív oldalon eszükbe juthat az embereknek például a túlhajszolt, túldolgozott emberek, vagy például a kevés szabadság. Tehát alapvetően, hogyha Japánra gondolunk, szerintem akkor nagyon kevés az az ember, aki, ha egy kicsit is tud japánról, akkor arra gondol, hogy a japánok így ilyen léha emberek, vagy nem tudom, lusták, vagy így tötyekednek, és nem tudom, csak így semmibe élik az életüket, és egyfolytában szabadságon vannak, meg ilyesmi, szóval ez a legutolsó dolog szerintem, ami eszébe jut az embernek Japánról. Amiről fogok beszélni, amit az előbb is mondtam, egy kollégium, ami itt van nálunk, de meg kell jegyezni, hogy ez csak egy kollégium a sok közül, nem hiszem, hogy mindegyikre ez lenne a jellemző, de nem tartom kizártnak egyébként. Fontos megjegyezni, hogy ebben a középiskolában egyébként szombaton is van tanítás, ugyanis úgy gondolják, hogy a heti 5 nap tanulás az nem elég a gyerekeknek, muszáj még szombaton is egy plusz 5-6 órát így besúvasztani a gyerekeknek így a szabad idejébe, hogy még azt se véletlenül töltsék el mondjuk esetleg otthoni tanulással, nem, üljenek az iskolában, és rendesen egyébként órák vannak, tehát ez a diák egyébként, aki jár hozzám, ő szombat délután 5-től 6-ig jár hozzám órára, úgyhogy, és ez is olyan, hogy így necces, hogy odaér, mert persze miután véget ér a tanítás, utána neki még van itt club activity, vagy kurabukacudónak hívják, azt jelenti, hogy ilyen, nem tudom, sportcsapat, vagy ilyen iskola tanítás utáni csoportok, vagy klubok, amikben benne vannak a gyerekek. Ez a kollégium nem mondhatnám, hogy túlságosan szép. Ami a legfontosabb, és ami erről a képről nekem jellejön, az az egyetlen egy dolog, hogy van légkondicionáló. Japánban, vagyis hogy bocsánat, Himejiben nálunk itt körülbelül egy ilyen, nem is tudom, 5-6-7 éve volt az, hogy az általános iskolákba bevezették azt, hogy végre beszereltek légkondicionálókat, előtte nem volt. Előtte csak, nem tudom, 1-2 ventilátorral, nyitott ablakkal nyomatták az órákat. Azért ez Japánban mondjuk most például jelenleg augusztus 31-én veszem fel ezt a videót, és nálunk ilyen, nem tudom, 35-37 fok között mozog a hőmérséklet. Szóval ezt így kibírni légkondicionálás nélkül, mondjuk úgy, hogy tényleg egész nap az iskolában az ember, ráadásul a tanárnak, aki mondjuk egész nap állva dolgozik, az azért az elég kemény. Szóval ebben a kollégiumban van légkondi, amit láthatjátok, és ilyen tipikus japán koleszos feeling. Feltételezem, hogy ti, akik nézitek a videómat, nem mondhatnám, hogy sokan voltatok japán koleszosok. Én voltam egyébként 1 évig Japánban kollégiumban,
A többi japán egyetemi éveimet azt nem kollégiumban, hanem albérletben töltöttem, de ez az egy év kollégium egyébként nem volt egyáltalán szörnyű, sőt tök oké volt, mondjuk az egyetemi kollégium volt. Nagyon egyszerű, szimpla, spártai, tényleg van szekrény, ágy, nekünk volt fürdőszoba, nekik közös fürdőjük van, és amint láthatjátok, nem egy túl puccos ez a hely, ez egy valószínűleg régi épület, régies stílusú, régies építésű a fürdő, amint láthattátok. Itt is mozaikból van, úgyhogy semmi különös, semmi extra. Viszont alapvetően tiszta a maga a kollégium, és ezt láthatjátok itt ezen a képen is, hogy a diákok maguknak takarítják a kollégiumot, maguknak tartják tisztában a dolgaikat, valamint a szobáikat, tehát a közös helyiségeket is ők takarítják, továbbá a saját, nem tudom, holmiaikat, meg a saját kis szobájukat, meg a környezetüket is ők tartják tisztán, tehát itt alapvetően nincsen takarító szolgálat vagy személyzet. Szóval nem is egy csúnya hely, nem is egy szép hely, igazából minden van, ami kellhet nekik. Amint látjátok, van mosógép, például ők maguknak csinálják a dolgaikat, természetesen együtt tesznek, van helyük tanulni, és nem csak az, hogy van helyük tanulni, hanem ami különösképpen kiváltotta bennem ezt az előbb is, amit mondtam, hogy a vágyat, hogy elmondjam ezt nektek, az az, hogy nem csak helyük, hanem idejük is van tanulni, de nézzünk erre rá egy pillanatra. Jaj, hoppá, ez egy rossz slide, ezt nem akartam berakni, tudjátok. Szóval térjünk is a lényegre. Ez, amit itt láttok, ez a három kis gráf, ez az időbeosztása a diákoknak. Nem fogom teljes mértékben részletesen elmondani, hogy mi micsoda, csak annyit mondok el, hogy ez az első a bal oldalon, ez hétfőtől péntekig, a második középső az szombat, és a harmadik pedig a vasárnapi beosztás a kollégista diákoknak. Tehát hétfőtől péntekig azt írja, hogy ugye aludnak, mit tudom én, 7 óra 15-kor van ébresztő, utána természetesen van egy kis arcmosás, fogmosás, stb. Reggeli ilyenek, és utána elmennek iskolába természetesen. A zöld sávok azok az étkezéseket jelentik, a narancssárga sávok azok az iskolában eltöltött tanórákat, a kék sáv az az alvást jelenti, ez a, nem tudom, májva színű sáv, ez pedig az esti fürdést jelenti, és ez a sárga színű, ez a lényeg, amiről fogok beszélni, ez pedig a tanulás, házi feladat, írás, meg nem tudom, tesztre tanulásnak az idejét jelenti. És itt azt írja itt felül, hogy a tanulási idő az 19:30-tól 22 óráig, tehát este fél 8-tól 10-ig van. Egyrészt miért ilyen későn? Azért, mert alapvetően nem tudom, ilyen délután 3-4-ig vannak óráik, azután pedig itt van egy ilyen fehér kis sáv, amire oda az van írva nagyon csöpp kis betűkkel, hogy GU, ami azt jelenti, hogy szabad. Igazából ez azt jelenti, hogy ez az az időszak, amikor klubtevékenységekben részt vesznek. És utána mennek ugye fürdeni, vacsi, és utána kezdik el a tanulást este fél 8-tól, és általában azt írja, hogy fél 8-tól fél 9-ig közösen tanulnak csoportosan, és utána még 10-ig lehet tanulni személy szerint, de utána még lehet akár éjfélig is tanulni, éjfélkor viszont már lámpaoltás van, tehát mondjuk, hogyha tesztidőszak van, vagy ilyesmi, akkor éjfélig is lehet tanulni, de éjféltől reggel 7-ig mindenféleképpen aludni kell. Ami király! Aztán itt van a szombat, ami, hát a szombat az ember azt gondolná, hogy mondjuk esetleg így a diákok, hát mit csinálnak, vergődnek, családdal vannak, vagy ilyesmi. Hát itt nem, jó, amikor alapvetően kollégisták, tehát amúgy se lennének a családdal. Itt azt mondja, hogy ugye van az ébredés, az reggel, nem tudom, gondolom, nem 7 óra 15, de 7 óra 15 persze, mert akkor is van iskola szombaton. Tehát szombaton bent vannak délután 1-2-ig az iskolában, utána, hogyha van klubtevékenység, akkor abban megint csak benn vannak, és utána délután 2-től 6-ig azt írja, hogy van tanulásidő. Nálunk egyébként én is kollégista voltam középiskolában, nálunk stúdiumnak hívták, úgyhogy ne lepődjetek meg, hogyha véletlenül stúdiumnak hívom. Nálunk egyébként 4-től 6-ig volt a stúdium, aminek mondjuk így a 3/4 nem feltétlenül a házi feladattal töltöttük el, nem mindig. Na mindegy, és visszatérve, megint csak ugye van az este fél 7-től 10-ig stúdiumjuk, és utána megint csak lehet éjfélig tanulni. Tehát ez a szombat. Így néz ki a 6. nap a héten, ami után 5 napot eltöltöttek az iskolában, és hozzá kell tenni, hogy itt 12-től 18 éves korig terjedő korosztályról beszélünk, tehát még csak nem is az, hogy 14-től 18, hanem
12 éves kortól, tehát ami nálunk általános iskolás 6.-7. osztályos korosztály, ők nekik ez a szombati beosztásuk. Szerintem ez már önmagában eléggé netz, én úgy gondolom, kicsit sűrű, de aztán itt jön a vasárnap, ami azt gondolnák, hogy nem baj, vasárnap biztos valami kikapcsolódnak és elmennek szórakozni a barátokkal, vagy ilyesmi, de nem, mert láthatjátok, hogy itt még azért bőségesen van sárga, azaz tanulási idő vagy stúdium. Azt írja itt, hogy felébrednek, kis arcmosás, stb. Reggeli, és utána 9-től 11:50-ig van egy kis tanulási idő, ami egy röpke 3 óra, 2 óra 50 perc. Aztán ugye felmerülhet a kérdés, hogy persze ebből mennyit töltenek tanulással valójában, vagy mennyit töltenek mondjuk szundikálással, vagy nevetgéléssel, vagy egymással, vagy ilyesmi. Nem tudom, hogy tanár egyébként van-e olyan, aki éppen bent ül a teremben és figyeli azt, hogy ott tényleg tanulás folyik-e. Lehetséges, hogy van, lehetséges, hogy nincs. Ezt természetesen az én diákom sem tudta megmondani, ugyanis ő sem eleve kezdjük ott, hogy lány, és nem is lehetne kollégista, másrészt pedig himedzsi lakos, úgyhogy nem is lenne rá indoka. Na mindegy, és utána jön ez a kis zöld, ami azt írja, hogy ebédidő és szabadidő. Wow! Egészen 12-től, hát gondolom ez olyan 2-ig. Azt írja egyébként itt ez a sárga, hogy Jiu Gakushu, tehát ez azt jelenti, hogy ilyen, ez ilyen szabad foglalkozás, vagy szabad tanulás, tehát gondolom annak, akinek mondjuk még szüksége van rá, vagy ilyesmi, de lehetséges, hogy itt például már ki tudnak menni a városba, vagy esetleg tényleg tudnak olyan dolgokat csinálni, amit ők akarnak alapvetően. Ez az iskola egyébként pont fenn van egy ilyen hegyen, ahol egyébként a közelben forgatták az egyik részletét az utolsó szamurájnak. Ez a Sosazan az a neve ennek a helynek. Egyébként direkt nem mondom el az iskolának a nevét, mert nem akarom most itt lejáratni őket, vagy ilyesmi. Egyébként ebben nincs semmi rossz, csak annyi, hogy ebből azért elég jól látni, hogy a japán diákoknak mondjuk nem tejfel, vagy nem kolbászból van a kerítés, vagy nem is tudom, hogy mondják. Na mindegy, de azután, miután megfürcsiztek és vacsoráztak, utána újfent jön egy este 7:30-tól 10-ig tartó tanulás, ami szintén azért, akárhogy is nézzük, egy 2,5 órás tanulás még pluszba. Tehát itt úgymond a kötelező tanulás az volt reggel egy 3 óra, aztán egy 2,5 óra, az azt jelenti, hogy az már 5,5 óra, és hogyha valakinek kell még tanulni, akkor itt volt délután ez a kis, nem tudom, 1-2 órácska, amit eltölthet a tankönyvecskéivel, hogyha nagyon-nagyon szeretne. Szóval azért vasárnapra gondoljátok végig, hogy mondjuk nektek így amikor iskolába jártatok, vagy ha még most is iskolába jártok, az hogy teltek a vasárnapok, mert nekem nagyon-nagyon nem így. A vasárnapjaim, hát középiskolában már eléggé máshogy teltek a vasárnapjaim, de azért általában ezt el lehet mondani, hogy szerintem vagy valami családi program volt, vagy nem tudom, barátokkal, vagy csak szenvedés otthon, vagy játék, vagy PlayStation-ezés, vagy csak simán tévézés, vagy ilyesmi, de azt hiszem, hogy a legkisebb részét tette ki a hétvégémnek a tanulás. Kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok erről az egészről, és az a helyzet, hogy megmondom őszintén, hogy mostanában nagyon sok mindent hallottam, például amerikai iskolákról, magyar iskolákról, és az a helyzet, hogy nem vagyok tisztában vele tényleg, hogy mennyi most már a tanulás. Nagyon-nagyon sokan jelzik a szülők közül, hogy teljesen túl vannak tolva a gyerekek, túl vannak töltve, és túlságosan sokat kell tanulniuk. Nem tudom, vessétek össze ezzel, amit én itt most elmondtam. Mondom, ez nem reprezentálja az egész országot, de mondjuk, hogyha valaki egy tényleg ilyen jobb iskolába akar menni, ahonnan aztán majd könnyebb lesz tovább lépni, akkor annak általában így néz ki a hétvégéje. Ezzel a lánnyal, ezzel a diákkal, akivel néztem végig ezt az egészet, szörnyűködtünk, hogy úristen, mennyit kell tanulniuk, és utána megkérdeztem, hogy jó, és akkor te mit csinálsz vasárnap? És mondta, hogy ja, tanulok. Szóval igazából csontra ugyanezt csinálja, és azt mondta, hogy azért, mert muszáj, hogy készen álljon a következő hétre, muszáj, hogy készen álljon a tesztekre, muszáj, hogy befejezze a házi feladatait, rettenetesen sok házi feladatot kapnak általában, és még annyit megjegyeznék, hogy a szünetekre, tehát például a nyári szünetre annyi házi feladatot kapnak, hogyha mondjuk naponta 2-3 órát nem foglalkoznak vele, akkor nem fogják tudni befejezni a nyári szünet végéig. Ugyanez jellemző a téli szünetre, a tavaszi és az őszi szünetre. Ráadásul mindig, mikor szünetek után visszamennek az iskolába, akkor egy teszt várja őket, ami így átfogóan nem tudom, felméri, hogy mi az, amit az előző időszakban tanultak, és hogy mennyire emlékeznek rá. Szóval én úgy gondolom, hogy szerintem Japánban azért hát nem mondhatnám, hogy diák központú, vagy hogy ilyen diákbarát az oktatási rendszer ilyen szempontból.
Viszont az tény, hogy szerintem sokan azért jóval tanultabbak, mint mondjuk a nyugati világban, vagy mondjuk kevesebb a tanulatlan, vagy az alulképzett átlagember, mint mondjuk a nyugati világban. Aztán lehet, hogy ez nem így van, nem tudom, hogy milyen hatást érnek el ezzel, de az biztos, hogy elég kemény. Úgyhogy írjátok meg a véleményedet, írjátok meg, hogy mit tudtok ti a többi nyugati iskolákról, mert ti arról lényegesebben többet tudtok, mint mondjuk én itt. Úgyhogy ennyi. Köszönöm szépen, hogy végignéztetek. Köszönöm, visszatért Állókép Viktor, és remélem, hogy érdekesnek találtátok ezt a témát. Ha igen, akkor tényleg ne felejtsetek el feliratkozni, és nyomjatok egy lájkot erre a videóra. Most már nagyon-nagyon-nagyon kevés feliratkozó kell ahhoz, hogy elérjük az 1000 feliratkozót, úgyhogy számítok mindenkinek a segítségére, aki érdekesnek találta ezt a témát, és szép napot kívánok mindenkinek, szevasztok!